Te minek örülsz? Hányadik zacskót eszed, ember? Na, takarodjál edzeni. Hagyjál már, Baltazár! Na jó, vajon mit tudhatnak ezek az érdi lányok? Biztos nem is olyan nehéz ez. Jelentkezzünk. Nyugi, ha nem sikerül, akkor majd megmondod, hogy ez ilyen túl edzőtermes volt. Hajaj! Végig gondoltam én ezt. Ez már a vég. Hol a vészkijárat? Tuti mindenki engem néz. Na mindegy, most már késő. 3000 years later. Szuperhíró üzemmód, látjátok, gyerekek, itt a természetes tehetség. Tudtam én már az elején. Megjöttem, Baltazár, még az edző is rámosolygott. Itt az idő a kajálásomat is rendre rakni.